Köszöntök minden kedves nézőmet, vissza is tértem volna egy újabb videóval. Nagy csodával, határos módon, és rám írtak Steamen, kapja vele szarom. Na figyelj Bandi, köszönj először te is. Sziasztok! Na. Várj egy picit, ott a menedzser, én megyek oda. Jó, oké, várjál, én meg akkor itt jó, várjál, menj fel a menedzserhez, én meg valami... Egy őr mögé állj be. Ja, valahogy azt fogom csinálni, ide beállok az őr mögé. Kurva anyádat. Ó, ez ki volt? Mi? Te vetted fel a maszkot? Szerintem, ja. Ó. Jó, van mindegy. Jó, most már mindegy. Na, földre hülye gyerek. Takarodjál, földre, rohadjál meg. Add ide szépen a cuccot, kösz. Így. Hol van a kék kár? Menj már innen. Már nálam van viszont. Jó. Menjél a fúrási helyre. Jó. Várjál, szól van. Jó, vagyok a drill. Voltam. Jó, megvan, látom. Jó, akkor hozd a drillt. Vagy nem, nem, az ám. Meg nálam van már a plusz benzines kanna is. Jó. De az minek kell? Hogy gyorsabban égjen majd a padló. És minek gyújtjuk fel a padlót? Nem vitted még ki ezt a módot? Azt hiszem nem. Csak Igen, voltam. mert ezt a bazinet páncélszekrényt nem bírjuk betörni, csak belülről tudjuk kinyitni, és ezért átégetjük a padlót. Az igen. De hát ezzel hogy megy át a tűz? Ez hogy tudod... Hát én ezt nem értem. Majd meglátom. Na és most... Itt van egyébként nem is, hogy van egy izém, Mookwakeman Trip Mine. Tehát, hogy Civileket kötöztél? egyet. Ja, látom. Hey, állj meg földre, úgy. Mindjárt mehetek a felvételeket, eltűntetni. Jó, én elhasználom az utcán. Egy ammo baget ledobsz? Ide az előtérbe, ide középre oda. Jó, ledobok, mindjárt. Amint a szaron át tudnék menni. Bocs, most oda ment a szarom. Ja, én is azt hittem, hogy az egér helyére tesz ide, aztán nem. Egyébként én is, tehát hogy... Így ide felövök, rohadjon meg, aki bejön szétdarálva. Itt fenn. Vegyük föl. Vigyázzunk, a normálon vagyunk. Tudom. Elmegyek ezért a szaréra, ami itt 30. Ilyen shotgunon van egy kicseszett fémdarab. Ja, innen rossz ötlet volt leesni. Hoppá, jönnek is. Jó, tüntetem el a felvételeket, ezeket a szarokat. Aztán gyere is vissza. Jó, visszamegyek. Majd megmutatom, hova állj inkább az erkélyre. Ide, ahol fúrunk a fölé. És ne a túloldalra, honnan az egész lobbit belátok, hanem csak ide, és aki az ajtón bejön, azt le tudod tenni. Jó. És akkor így jó lesz. Jaj, csak a sniperek ne jöjjenek még. Meg először a pisztolyból használjuk szerintem az ammót. Hát én mindig beszoktam. Ez a pisztoly is nagyon erősen. Ja, de egyébként ilyen más fajta maszkokat, azokat olyat hogy lehet szerelni, tehát hogy... Fogalmam sincs, szerintem nem is lehet, hogy én nem tudom. Jesszus, mennyi rendőr? Jó, a volt meg a chainsz az erre van. Na, pisztoly az mindjárt kifogy. Na, aztán jöhet a gépfegyver. Nem, shotgun! De egyébként azt még el lehet mondani, aki azt ma még megnézi ezt a videót, ma még föl tudjátok rakni a PD The Heist-et. Ez örökre megmarad, hogyha ezt fölrakjátok, tehát hogy ez megmarad. Jó. Mi? Szerintem. Várjál, szerdán vagy... Nem, csütörtökön este 7-től 24 órán keresztül volt elérhető, az másnap hét, tehát már vége. Ja, akkor vége, hát akkor sorry, hát akkor. De én még aztán tegnap szedtem le. Az egy dolog, de ha betetted előtte... Jó, gyere vissza! Én nem tettem be semmit. Én aznap szedtem le. Aznap délután még hozzá. Elesett a chains. Jó, maradj. Jó, itt is maradok. Jó, fölszedi a volt. Jó, várjál, viszont ne húzom a... Nem szedi föl a volt. Jó, gyere le. Megyek. Hey, én ezt Frenzorira raktam. Mindjárt. Lehet, hogy ez nem a te barátod esetleg? Vagy várjál. Mi a neve? Zsomi 13. Ja, de. Vagy nem? Tudom. Jó, itt vagyok, kimegyek chainszér. Akkor nem megyek ki chainszér.
Jó, akkor már 3 értelmes player. Jó! Az hülye az a Zsomi. Kimegy oda az izé közepére. Döbölően. Ez a shotgunnal eltámoztam. Lehet, hogy oda megyek, ahol belátom az egész lobbit. Mert akkor úgy nyugodtan bírsz fúrni. Aj, megint lehet. Mindegy, mert már körülbelül 1 perc volt. Annyira menő vagyok PD2. Anyád, ez a rázós köcsög! Bandi, légy szíves, segítenél? Jó, feljött a Zsomi. Jó, nem kell. Kinyitotta? Vagy még fúr? Várjál, még fél perc. Jó. Viszont a füst az egyre... Jó, eltűnt. Ja. De viszont... Nem jöttem még a sniperek, ez fura. Bandi, tudod, PD2-ben vannak ilyen 3 napos küldetések, ahol az első küldetés az, hogy főzzél le 3 darab metamfetamint. Igen, és akkor vannak. És akkor olyan volt, normálon nyomattuk, de ilyen 100-as szintűekkel, és tudod, és van ez a nagy shotgunos köcsög, tudod, ez ilyen páncélos hülye gyerek. Kinyílt? Kinyílt? Anyák? Gyere gyorsan. Tudod, van az a nagy páncélos hülye gyerek, tudod, az a nagy köcsög. Igen. Na az nem ám, hogy az nem egy jött be, nem, egyszerre, vagy 4 jött be, vágod? A szarügy. Ugye? És még a rohadt sisakot először le kell lőni róluk. Na, itt az ammo. Az menő, hogy ez ekkora ez a safe, ez tök... Ja, és ide kell rakni a... Ja, és akkor ez alatt lesz a safe. Igen, csak nem tudod elkezdeni. Jó. Jaj, de jó, ide leraktad. Ja, itt még kibírok menni. Ja. És akkor elvileg van egy bónuszkanna, na azért majd azért elfutok, ti maradjatok itt. Csak itt az előtérben, mert ezt úgy kell védeni, mint a szar. Jó van. Tehát ahol furtunk, odáig már nem kell kimenni. Jó, én itt közben leoffolom ezeket a kamerákat. De hát hiszen itt van a lépcső. Ja, és akkor ott a safe, jó, értem. Ebből esés lesz. De akkor bentről meg ki tudjuk nyitani a safe-et, vagy mi? Igen, bentről ki lehet nyitni. Ja, az jó. Még itt körbenézek, hogy van-e valahol pénz, mert találtam. Most 9-es szintücke vagyok. Gyorsan be a szobába, mert nagyon gáz van. Jó, megvan az extra benzines kanna. Zsomival megyünk akkor vissza. Jó. mondjuk nem értem, mert ez mint hogyha beton lenne, amire oda ráraktuk, és azon van rajta ez a piros szar. Szóval akkor lényegében átégetjük a betont, tehát hogy... Hát ez olyan anyag, van ilyen. Érdekes. Jó, gyere vissza, mert itt bajok vannak, már jöttek ilyen nagyobbak. Ja, és a liftből is fognak jönni, van itt 4 lift. Akkor leteszem az extra kannát. Jó, itt a Zsomi. Viszont ammót azt kell vennem. Oké. És lerakod az extra kannát, akkor most jobban bepöffen? Aha, most gyorsabban épül egy oképpen. Ja. Na, és akkor most a lifteket Várunk. is. Jó, kinyíltak a liftek. És az jó? Ja, nem, az rossz. Hát az nem jó. De jönnek, asteról. Én meg itt közben figyelem, meg itt közben kolbászt sütögetek a sajátomat. De gyere már vissza, nem ott kell védeni. Hát de akkor onnan szóval menjek. Ha megint melózni. De hazamegyünk, kapok kakaót. Igen. Ó, köszönöm. Akkor Várja, még a pisztolyomban van a mó, akkor nem veszek még föl. Ha lehetőleg ne pazaroljuk, hogyha kifogy a gépfegyver, akkor rögtön átmész a móért, mert ez az utolsó begült szerintem. Nem, még ott van kint, amit én is leraktam. Hát jó, de azért tudod, mikor tudunk kimenni a vége felé már. Ja, amikor alapból is futunk Jesszusom, ennyi. Hát most sem lehet kimenni, nem úgy a vége felé. De arra ne lőjetek ki, amikor ide már idáig bejönnek, akkor lőjetek.
Akkor lőjék. Pá, jönnek. Jaj, bedobták a füstöt. Az viszont az nem jó PD hízben, hogy amikor bedobják a füstöt, így beönzöllenek, mint a hülye gyerek. Hát ez most logikus. De mi a ráknő? De nem úgy, hogy így... Tegyük már le, akiben jön a liften emberek. Hát Johnny. Ja, szedj föl. Megyek. Jó, szed valaki. Oké. Hát, aha. Szerintem a bot. Ott szed. Legalább erre. Jó. Hú, a Zsomi is mindjárt megdöglik. Fú, vajon medpacket az hányas szinttől kapunk? Nem tudom. De már most kéne. Na jó, shotgun. Lényegében bemásztak a liftaknál? Tehát, hogy... Ott a fölülről kötéllel leereszkedni. Ja? Azt mondja, hogy fölmásztak, már ott egy létra. Ó, megrázott. Nem is. Úgy imádom, mikor akkor fogy ki az ammó, mikor megráznak, és akkor magamtól lövök. Ja. Ez meddig fog égni ez a szarra? Úgy. Amíg át nem sütik. Hát azt gondoltam. Csak hogy az úgy kérdezem, hogy az mennyi idő. Nem tudom, még egy-két perc lehet. Hú, visszamegyek szétéget a kolbászon, várjál. Visszamegyek szétéget a kóbász. Közül le nektek. Na, oké, megyek, várjál, megyek már. Jó, Somi az kiment és elesett, az ott is marad. Ja. Hogy neki rohangálni, hát az én életem se sok. Rohanj meg a pajcsosan! Shield. Azt lőtt. Jó. Hátba ütöttem. Fú, bázd meg. Oké, felszedte a bot. Itt egy pajzsos. Azt se tudja, kire figyeljen. Hoppá! Rám, mert én lövöm. Jaj, nagyon sok. Nagyon sok. Hátba ütögetem őket. Megint én voltam a csali. Ja, megint. De hát ezt már megszokhattad volna. Üss! Jó, hát téged, gyere. Van a semmitől izém. Mármint így a semmiből van album egy csomó, de most fölszedek, mert jön a füst, akkor annyian lesznek, mint a rósza. Jó, itt vagyok, bent vagyok ebbe a szarba. Oké, meg fölszedek. Pénz! Money! Money. Igazából a pénzzel én nem is tudom ebben mit lehet kezdeni. Szerinted én tudom. Szedem a kis 25 000-eseket. Ó, ez az! Jaj, kaptam olyat 18-asért, mert több ammóm lehet. Ura. Én azt nem értem mondjuk, hogy ezt az egész köteget miért nem rakja be egyből, tehát hogy ezeket nem lehet kinyitogatni? Nem. Az mi? Hova tűntett? Nem tudom. Rohadt sok pénz van nálunk. Mennyi van? Jaj! Egyébként ezeket a vagy ezeket a szarokat vinned kell, tehát hogy... Ja, itt van meg, de itt van ilyen nagy köcsög, tudom. Egyben az az előny, hogy nem kell itt hurcolászni, és nem leszünk se lassabbak, se ilyesmi. Majd egyszer, hogyha már leszünk ilyen 50-es szintűek, akkor a Diamond Heist-tel meg lehet próbálkozni, de az egyelőre még rohadt nehéz. Miért az mi? Gyémántlopás. Oh. Még elveszem a csomag ammót, hogy... Viszont nekem kell ammó. Jó, és innentől most már ki kell rásolni. Attack motherfuck! Nem szabad megállni meg ilyenek, mert rohadt sokan lesznek. És igazából nem tudnak nagyon. Jó, sniper. Jövök. Jó. Bandi, nekem nem kell mondani rásolni, tudod, hogy én szeretek rásolni. Szarálőnek. Leszarom, fuss, túlél, oda kell felmenni. A C4-eket pakold a farma, már ott vagy. Igen, még nem vagyok itt vagyunk mögötted. Jó, C4. Egy. Oké. 2, 3, oké, fuss. Mindjárt robban. De ez annyira nagy, hogy berobbantjuk így a falat. Itt már nem lesznek annyian, csak vigyázzatok, mert civil még itt is lesz. Jó, nem lövök, nagyon. Sokkolós maradékot! Jó. Földön vagy? Egy zsombit, vagy valami. Megyek. Ó, és már 10-es szintű vagyok, de minden. Attack motherfuck! Ha szart betöltöm.
Földre, földre. Kurva nyelv a földre. Itt most nekünk mit kell csinálni? Ja, hogy ott. Be kell menni. Jó, azt látom. Csak azt, hogy le lehet menni a liften. Az jó lenne, le lehetne menni a liften. Kim vagyunk? Jó. Jaj! Jaj! Ha tudnék. Jó, át van lőve az üveget. Headshot! Megvan. Egyébként miért kapsz XP-t úgy őszintén? Nem tudom. Ősz. Cseh. És jó. Nem kell megvárni a chase. Jó, hát az bot, azt nem Egy kell. civil töltünk meg! Yeah. Mi? Egy civil töltünk. Az is szerintem én voltam. Ó, és bírok vinni megpekket. Tudsz hozni vetteket? Az igen. Kivel menjek? Menjek akkor Wolf-al. Nem, Chainsaw. És ez mi a fasz? Oda menne? Jó, legyen ez. Majd tudni utána nézek, hogy kell fejleszteni, mert ez így nem lesz jó. Na, mehetünk? Aha. Vagy ugyanezt nyomassunk? Most nyomassunk a valami más. Jó, edit, igen, it's normál. Aj, oké. Jó. Ja, tényleg ez a 3 maszk. Vagy 4, nem, csak 3 van ott. Károm, meg nincs. De valamilyen maszkokat honnan lehetne beszerezni? Tehát, hogy... Úgy kíváncsi letnék rá. De mondjuk ott van a PD2, most gondoljatok bele, nézőknek is mondom, gondoljatok bele, hogyha végrehajtják egy ilyen bankrablást, az hogyan tudják azt megcsinálni, hogy a fegyvereket elrejtsék, tehát az ilyen AK-t, meg ilyeneket, ezeket hogyan rejtik el? Mert oké, hogy a kis pisztoly elfér az iszéban, zöld 5-be, de hát az AK-t azért az nem tudom gyömiszülni az iszéba. Jó, de itt nem 4-et mondom már. Jó, de tök mindegy, de akkor is, hát azt hogy tudom megcsinálni? Tehát, hogy... Amúgy vágod, hogy ez meglépett a pénzünket? Vágom, persze, ezt már lenyomattam viszont. Rass! Ne rássolj, itt vannak. Tudom! Attack! Földre, rohadékok! Mondom a földre! Kézlövés és megdögött a rendőrbe, jó? Ezt megkössük. Ki a faszlő? Ki vagy? Itt viszont, de itt voltam, itt néha nagyon sok civilt leszoktam lőni. Igen, ezen az utcán lehet is. De azért eléggé bátornak kell ahhoz lenni, még úgy, hogyha ez még játék is, és mondjuk belegondolsz, hogy a valóságban így a nyílt terepen tűzharc rendőrökkel. Ja. Pláne ott egy lövés elég ahhoz, hogy megdögölj, szóval. Persze. Szóval ez... Meg ha lelőnek, akkor nem tud fölsegíteni a társad. Hát, hogyha úgy lőnek le, hogy még nem annyira bukta. Jó, van az a gyógyszer, hogy efinerin. Az akkor van, ha már haldoklik az ember, közvetlen szívbe kell nyomni. Akkor is még elájul meg ilyenek. Jó, az is igaz. Az DC-ben bent volt, tudod, akkor volt, amikor elányultunk, akkor szoktuk azt beadogatni magunknak. Hát, hogy is más adja be meg. Tehát, hogy jó, hát úgy mondva, hogyha, mit tudjam én elájultam, te adtad be, te elájultál, én adtam be, vágod? Ülj le daga, ülj le daga. Jaj, lelőttem egy civilt véletlenül. Amúgy csak már elhasználtad az összes kötözőt? El. Ó, ezt akkor kell, hogyha kevésnek tűnik a életünk, és ott helyben megkötözünk, mert akkor, ha esetleg nem bírjuk fölsegíteni a társunk, akkor ki lehet váltani civilre. Azt menő. És akkor az úgy jó. Ja, ez is mennyi? De gondolom, ha úgy gyorsabban sebződsz. Állj! Le! Basszus, a civil. Hallod, a civil mögött áll a rendőr, te bátor. Azért lőttem le a civilt, mert láttam a rendőr sisakját. Akkor miért nem lőtted fejbe a rendőrt? Hát azért, mert most tudod, ki fog itt célozgatni, mikor ott van még több száz. Jó, mondjuk ez is igaz. Az civil, arra nem lövök. Civileket jó lesz lefektetni, mert különben összetévesztjük. Hát az biztos. Fú, te itt hívogatnak haverjaim. Majd mondom, most offolom a Steven.
Így ezt bezárom. Így. Jaj, de rossz ötlet volt! Nyugi, Bottas talán föltűnt. Jó, itt van egyébként. Az a jó, hogy a Bottas nem nagyon... De, meghal. A Zsomi is meghalt. Jó, te ne halj meg. Ah! Könnyű ezt mondani. Tudom. 10 másodperc. Ne. Jó, kiváltalak ki, téged biztos, hogy kiváltalak, csak találjak egy civilt is van. Ő? Ez a dagat? Jó, a tuti őt váltom ki rá. Jó, és ki, elvileg valahogy most ki lehet váltani. Ezt is megkötözöm. És akkor valamikor be fogja nyomni a rendőrség, hogy hű, trédeljünk akkor. Trédeljünk, az egy jelent, hogy... Jó, hogy bezártak, ja, vágom. És akkor odaadod ezt a civilt. És ők kiengednek. Aha, értem. Ój, de félek, azt sem tudom honnan lőni. Onnan előre, onnan. Na, most lehet trédelni. És ezek közben lőnek téged? Tehát, hogy... Igen, diplomatik. Jaj, jaj. Jó, visszajött a... Nem, izét hozta vissza a zombi. Látszik, hogy közben szényes vagyok, engem nem engednek ki. Ez ugye? Trade, még azt, még kihozhatsz, hallom, még tudsz trédelni? Igen, Aha. látom. Kihozlak, aztán a izét fogja kihozni, a Wolfot. Az a baj, hogy lőnek, mint állat közben. Azt látom. Védelek, csak fogjon, védjen a gyerek. Jó, Hát. Jó, engem hozták ki. én meg a zombit már állítom. Jó. Vaj, lehet, hogy megint visszamegyek. Tehát az olyan jó hely volt. Sziasztok! Volt tévém is a cellában. Igen, kaptam kaját is, menj már innen, és meg ha megint gürizhetek el, azt a kurva, megint gürizhetek itt egész álló nap, semmiért. Jó, mondjuk bazd meg! Bambi! Jó, itt a engem zsombi. lőjetek, ne őket! Engem! Jó, megvan, egy kicsit hátrébb futok. Ide lőjetek! Igen! Hát de még itt is vannak, basszus! Szia! Miért van itt egy és még asszamult sincsen, mi az? Jó, most már fogynak! Van egytől! Megráztam! Segíts! Hol van? Menjek! Nem engedem! De hogy a tökönbe sebezzek ezek ennyit? Hol van? Jó, kifeküdtem, a rázós nem engedett. Jaj, csak nem feküdjek ki. Itt vagyok, ide. Gyere a taxi mögé. Hol vagy? Jaj, itt a taxi mögött jó hely van. Még teszek ammót is. Nekem nem ammó kell. Most az is olyan. Jaj, nyúlfaroknyi kis HP-m van, azt a hú. Egyébként hogy regenerálódunk? Tehát, hogy oké, hogy föltöltődik a pajzs. De valamikor fölfullozódik a HP-m. Igen, nekem is néha, de nem tudom miért van. Jó, ez itt. Azt hiszem ez itt jó hely, csak soha nem lesz vége. De most ez normálon, vagy mi? Igen. Na, megint megráztak valakit. Jó. Na végre kitisztítottuk. Nem, még itt egy. Jaj, úgy imád. Ne, a gumibulós, gyere, mert nagyon ver. Jó, kilőttem. De utálom azt a segítséget. Én ezt úgy hívom PD2-ben a ninja. PD2-ben tényleg ninja. Jó van ám. Jó, kiszedték őt. Ja, te vagy. Zombi. De az hol van az a gyerek? Itt van. Na, engem szed. Okos. Basszus. Hát ez ennyi. Azt hiszem ez így. Ez így nem lesz túl jó. Diamond Heist. Anyád, nem. 10 éve kell csinálni igazából. Mibe? Stealthbe. Nem szabad észrevegyenek. Ezt nekem mondod? Ja, de ezen játszottam. Ezt tudom melyik.
Jó gáz, mi? Nem tudom. Ó, több ammón van, az jó viszont. Kaphatok több ammót, vagy kell... Én a páncélom az jobb, mint a több ammó. Hát ammó bekünk így is van. Én viszont ammót. Azt teszek. Fél kettő van. Mármint mármint a játékban. Itt még csak 3-12. 3, ugye nem cél. 3-12-t mondom én. De a játékban meg fél kettő. Jó! Kapinci! Igen. Na, Google, és akkor csak headbe az euröket, és jussunk el lehetőleg az összes ilyenhez terve. Jó, várjál. A kamerákat azokat offolni kéne, nem? De. Jó? Aha, itt van 2 őr. Jaj! Ott van 3. Jó, 1 őr megvan, azt látom. Aha, itt pofáznak. Várjál, ne lőj le, mert baj lesz. Ne lőjem le? Itt vagy mögöttem, láttál? Bemegyek a szobába. Itt vagyok. Helyezem az első. Az mi, amit raksz? Hekkelős tudsz. Ja, várjál, Jó, akkor most meg... mehetünk hol a másik. Följebb van, az följebb van. Van még egy kell, hogy legyen. 3 van. Igen, azt mondom, és hol A 3-hoz, ahhoz én megyek most. jó kamera lesz egynek. Az fönn van a tetőn. A tetőn van őr? Nem tudom. Mi is a tetőn, hanem csak egyel föl. Zsák utcában vagyok. Jó, megvan. Találtam. Mit találtál? Egy 100k érő gyémántot. Ja, itt egy őr. Ezt Hogy felbelőttem. feladszott föl? Jó, de fejbe kellett lőnöm egy őrt. Muszáj volt. Mert különben már Zsák utca. Oké, észrevettek. De miért? Mert fejbe lőtted valószínű. Nem tudom. Hát hangtompítósan lőttem fejbe. Én sem Akkor értem, hagyjam de meg. most... Annyian fognak jönni, hogy egy helyre be kell kempelni majd. A szobákhoz, ahol lehelyezzük majd a cuccokat, oda be kell kempelnünk egy-egy helyre. Viszont az Nem. emele... Hol a lépcső, hogy egyre följön lehessünk? Gyere, Bandi. Gyere. Hol vagy? Ja? Itt. Tudom. Hopp. Itt. Ja, jó. Akkor... Hopp. De menj a felsőhöz, védd azt. Én az alsóra rákempelek. Itt mit kell védeni úgy igazából? Helyezd rá azt a hekkelőbigyót, és amikor leáll, akkor indítsd újra. Ó, értem. De egy van a tetőn is. Hát jó, most egyelőre ezt a kettőt. Jó. De na, a következő megyünk rá. Felugratom a hűtő tetejére, aki bejön, azt lelövöm. Te is keres valami jó sarkot, mert rohadt sokan fognak jönni, ne menj ki. Tudom. És a Dallas vagy a Chase-t, azt ítsd magadhoz. Jó, hol van? Akkor jöjjön Dallas. Csak az a baj, hogy nálam pont itt vannak a liftek, és beástam a liftbe. Jó, úgy vigyázz, nő. Remélem, ezt nem bukjuk el. Ezt vinyomatjuk. Normálon? Na várjál, mert még ott, hogy rátettem, de most nem is nyomatja a hacket. A felsőre rátettem? Én rá? És hol az utolsó? Fönn a tetőn. És azért te föl tudsz menni? Föl, persze. Akkor menj már föl. Ez a baj, hogy már jönnek, már rendőrök jönnek. Jó, vagy hát itt ez a felső, ez nem hiszé. Ide csak annyi van írva, hogy aktív, kész. Ott van. Ott az a szarnos leállt. Az a baj, hogy az enyém az nem megy, mármint így nem hackkel semmit. Tehát lehet, hogy ezt nem is kell. Csak egyet, mert akkor viszont fölmegyek hozzá. Hát nem, amit most terrorozott, de... Ja, jó, akkor fölmegyek hozzá, csak tudnám, hol a lépcső megyünk. Ja, várjál, nézem a táblákat, és az
Hát jó ez a lift, azzal aztán sokat érek, de a kommandósok, ha elkapnak engem. Hol a lépcső, basszus? Nem menjek érted? Nem várjál, valahol itt volt, csak el kell, itt vannak a nyitott liftek. Ja, erre van lépcső. Jó, megvan a lépcső. Itt jössz. Cseh. Jó. Most nem öltönyben vagyunk, ilyen se volt még. Nekem jobban tetszik. Hogyha öltönyben vagyunk, vagy ha nem vagyunk Nem, öltönyben? így, ez nekem jobban tetszik. Ez ilyen nyitott szarhely. Fú. Aha. De mondjuk még ide rá lehet kempelni erre, ide, így. Mert nagyon máshonnan nem tudnak jönni, maximum belevik az üveget és... Bemásznak az ablakon. Mármint így komolyan mondom, ablakon fognak mászni, meg liften, meg minden. Ott van. Csak az már esett, itt van meghalt. Már jönnek. Anyád a smoke! Ez nem fog sokáig tartani, ahogy elnézem. Bassz. Na de srácok, ha ezt a kör lenyomattuk, akkor ennek a videónak vége is lesz. Vagy véget is ér, ahogy tetszik. Bakker. Leestem a liften. Ügyes vagy. Tarts ki! Kitartok, hát. Júj! Engem már még nem is hitelte, ki lehet esni az ablakon, nem? Francba. Ugye? Én is megpróbáltam. Aztán nagy bátran neki rohanni, úgyse esek ki, azt zuhannál lefele. Ja, úgysem esek ki. Jaj, és akkor Jól néz ki a város. Jó vagyok. Annyira nem. Jó van, de hangulatos. Hallod, ezeket a kommandósokat maga Pókember képezte. Ugye? Tehát ő se kötél semmi, és így beugrik az ablakon. Jó, megyek, csinálom. Ott vannak, azért álltak. Jaj, jó, fedezd le. Jó. Eddig még soha nem jutottam. Ne, ütögetős! Basszus, szarávert gumibottal. Jaj, engem meg szarrá lőnek. Ne, milyen gumibotos? Ugye megy a bot? 15, 14, nem, Dallas és Chase-t elfogták. 10, 10. Jó, a bot hátra ide jön. Nem hiszem, nekem végem. Bocs. 1, jó. 3,5 percet, nem hiszem, hogy kihúzza a botokkal. Bár mindig fel fognak szedegetni. Sok sikert, hát én most így nézlek. Menj ide, és ha ez megvan, akkor mi van? Nem tudom, soha nem jutottam tovább. Ja, jó. Egy idő van még. Nem is fél perc, hanem 18 másodperc. Azt a rohadt, én meg 3 percig nem fogok jönni. De itt nincsenek civilek? De valahol kell lennie, tehát ha majd... Akkor kiváltanálak Jó, szívesen. lejárt, és most? Én is így vagyok, hogy most, és most. Lehet, hogy a másik doboz az nem? Enter the doboz. Na és azt hova, merre? Ja, ott nem. Civil, ott van benn. És ezt hogy lehet, hogy tudsz Ott van, ezt kötözd meg, és akkor majd egyszer bedobják, oda kell menni, hogy megkötözöd a civilhez, és akkor hozd a net. Csak akkor maradj itt a civilnél. Jó, itt is maradok. Ott az alarmbox. Jó, az rohadt messze van, szóval egyedül nem is jó, hogy átbírod lehetne volna. Jaj. Ott vannak. Oldalt. Mögötted. Kötem. Aha. Az oszlop az jó lesz. Ez a gépen. Rohadjatok meg! Chase föl fog szedni elvileg. Ha nem esik el, fölszed. Nem. Csak itt az a baj, hogy elbírnak esni a botok, mert PD2-ben nem esnek el. Jó, mert ott több eszünk van. Mondjuk Na, ja. még 1 perc, hogyha esetleg nem dobnak. Az igen! Majd nézz vissza a videót és nézd meg, hogy néz ki Dallas. Hogyan áll? Ja, látom, téged nézni. Azért az... Nem bírom már rá trédelni ezeket a hülye botokat? Vagy ezeket a hülye civileket? 3, 2, 1, tudsz cserélni. Tudok cserélni? Elvileg, hát az volt. Kurva anyád, mindjárt. Nem tudsz. Mindegy, még 1 percet húzni. Mögötted. Mögöttem.
Ez az oszlop, ez jó meg. Ugye? Na most tudsz cserélni, most tudsz. Gyorsan. Ott van. Jó, itt vagyok. Jó. Hoppá. Oké, és akkor most valahogy át kell verekednünk magunkat oda le. Rás. Hát nem jó, mert sokan vannak. Na, hova kell menni? Oda. Oda le. Ott a lépcső. Ott a lépcső. Szedjük ki az összeset, akit látunk. Fedezékről fedezékre, mert csak így életünk túl, az a baj. Jó. Egyelőre jó. Oké, és teljesen le kell jönnünk. Nem, ne ide, vagy de ide. Swap. Jó. És még egy lejjebb. Itt ezzel nem lehet tovább menni? Nem. Akkor lift, nem? Lift Nem, itt van. Király. Ja, és akkor most ki fog nyílni? Aha. Elvileg megnyomtam az F-et. Enter code, megnyomtam az F-et. Jó, oké, most domál. Várja, most domál. Várj, ide lerakok egy ammó packet, lerakjak ide ammót. Várja még ne, nekem még jó. Jó. Szóval vajon mi lesz? Jó kérdés. Vagy beszélt a csávó, de nem adott semmit. És Tehát semmi kód, semmi ilyen. Nekem csak annyit írt, hogy nyomjam meg az F-et, kész. jó, hát az addig jó. Ennyi! Akkor ez itt lent nagyon nem jó, egy körbevesznek a stage-ig. Mondjuk ez igaz. Helikopter leszálló. Oda viszont ne gyertek ki. Segítség! Basszus, kulcs. Nagyon sokan vannak. Aha. Most szerintem ezt védeni kéne, csak hát nem fog összejönni. Jó, viszont tettem ammót. Tartottunk most már. Igazán. Igazán tudja, hogy Egy lehetünk. gyémántot találtam legalább, a 100 000-be került az a gyémánt. Az durva az. Jó, Én- a mópoxot leraktál? Aha. Bandi, tegnap olvastam, hogy Change plan, get the cél. hogy tegnap olvastam, hogy egy emberke az ebolának az ellenszerét 150 000 dollárért árulja. Hát de nincs is meg az ebola ellenszere. Ja, valószínűleg. Tehát ilyen kamuként gondolom. Hol kell menni? Nem tudom, és nem ad ki semmit, hogy hova Get menjünk. the CFO. Mi az a CFO? Fogalmam nincs. Lehet, hogy kéne keresnünk valamit. Na várjál. Keep searching for the CFO guys. Az egy ember? Change. A terv változott. Tehát így azt mondja, hogy változott a terv. Hát meg anyádat adta volna tényet, az úgy berobbantam ezt a szart, hogy arról kótusz. Jaj, azt a rohadt! Mi? Honnan? Honnan bír engem lőni? Rohadt sadgános köcsög. Ezt nem értem. Get the CFO. Mi az a CFO? Egy C, egy F, meg egy O. Ott az a csávó! Hol? Ott van a bankigazgató, vagy mi az? Hol? Tette följebb. Fú. Hol vagy? Itt. Gyere. Jó helyen vagyunk, hozom, maradj itt. Hát megyek, mert lőnek azt a Jó, akkor mindegy. Gyere, itt van a rohadék. Na, gyerünk. Őt most védeni. Nem, le kell küldeni. Hogy ne álljon meg, nyomogatod az F-et. Menj. De nem fölfelem, hülye gyerek. Jó, az ott. Ha ő oda akar menni, akkor Ja, ide kell mennie. De ide. Húzzál. Takarodj. Takarodj, menj már. Menj. Nem mérünk rá egész nap, húzzál. Takarodj már. Haza akarom menni és ízét akarok inni. Cappuccino, nem igen, kakaót. De ott a zöld csávó. Jó, már csak volt. Takarodjál már. Nem érünk rá, kakaót akarok inni. Szerintem el fogja vinni a helikopterünk. Szerintem is. Gyerünk már. Menj már, te hippi, te. Rohadék.
Egyébként volt olyan küldetés, amikor ki kell szabadítani az ember egy rabokat, és azokat meg kellett fogni, betetted egy ilyen katonai vadászgépnek az ülésébe, és így kilőttétek őket, és így elkapta őket egy repülő. Az igen. Aha, elviszi a heli. Remélem is. Most már jó lenne nem megdögleni. Ja, és megkapni a gyémántokat. Ott van a köcsög. És aztán még ráemelkedik, és akkor meghal. Ő az? Azt mondom, hogy látod? Az mi? Az hogy nő az? Az nem ő engem ennyire. Na, ha fölmászik, ez van. Figyeld, ez szerencsétlen. Húzzál már! Na, mi meg itt maradunk megdögleni. Ja. De honnan lő? Neked hogy világít a lámpád? Nekem nem is világít. Magától világít. Bane for Bane. Valakire vágni kell, vagy Bane az mi? Hol az a pajzsot? Jó, hogy az pajzsot. Az a Jó sír. lenne leszerelni, mert engem rohadtul idegesít. Nem csak téged. És ott van lent az ammó. Leszették? Nem tudom, nem, még ott van. Jó, oldalba. Az úgy jó lesz, ha azonnal lesz. Megvan. Na. De az a baj, nem lehet felvenni a Már sírgyüket. várunk valakire. A vain az mi lehet? Szerintem erre a szarra, hogy kiszedjék belőle a kódot. Kód az már megvan, azzal nincs baj, csak azt nem értem, miért nem nyílt ki ebből a cucc. Tehát én sem. De én még azt sem értem, hogy igazából ezt a szart miért nem lehet berobbantani, tehát hogy... Ja, Bandi, képzel, szereztem Rustot, ami működött is. Torrent? Igen, egy videóban bent volt. És voltak hozzá még szerverek is, csak más verzión futottak, és elvileg működik is. És van ott közte magyar. Csak a szerver más verzió volt, igen. Ha fejbe lőnek, akkor halljam már még. Olyan jó, Nem mondtam, hogy nem még. tudom, hogy fejbe lőttem, hogy a sisakja elrepít. Ja. Nekem még van kötelem, tehát még tudom kiszabadítani majd, ha... Hamarosan kifogyok az almóból. Tudok letenni, az a nincs baj, de... Nem csak te. De várjál! Spilled, Bill, Stored, Gunnesson... Ja, hogy köpött, mint az állat, ki kellett vallatni, vagy nem tudja. Hát azt mondom, hogy ki kellett szerintem vallatni. Lelőttem egy olyat, akit nem akartam, de lelőttem. De... Azt mondom. Jó, kifogyok az ammóból, maradt a shotgun. Jó, mondjuk nem, mit a bajom lenne a shotgun? Az igen! Ó, bakker! Bazzeg, leestem az alsó szintre. Nem baj, itt van egy... jönnek mint állat, és ott a zöld fejű. Jaj. Dögölj meg! Te is dögölj meg! Húzzál már! Viszont nekem le kell menni a móért. Segíts! Innen alulról bírom őket baszturbálni. Be vagyunk szorítva. Minden irányból jönnek. Luka, aha, itt a heli. Visszahozott valamit. Jaj, szerintem visszahozta azt a köcsöget. Az igen! Kidobta a heliből, basszus! Az igen! Úristen, végignéztem, hogy lezuhan. Igen. Mennyi? Be vagyok szorítva. Ennyit te még nem láttál egy helyen, bassz. De most így itt van ez a szar, és akkor most itt mit kellene csinálnunk? Tehát, hogy... Get Mr. Garnesson, meg kell találni a fiát, Ralphot, aki még nem érzett ki a térkép, tehát kutatni kell a civilek közt, hogy ki lehet őt. Melyik lehet őt. És... Aha, escort, aha. Jó, megvan. Meg is van, itt van fölöttem. Jó, nem, ja. Itt. Megyek. Megvan. Ja. Jaj, de jó módú itt valaki. Miért? Hát megint most megint föl kell vinni. Gyere, az. No, az együttműködő, mint a pater. Gyere már! Jó, lelőttek. Amiatt, hogy segítsd. Gyere, Dáó. Megyek.
Dallas! Mi van vele? Végre! Nem segített. Jövök. Már vagyok csak... Jó, ezt a köcsöget én meg... Azt Ahogy ez a fia? Ja? Menjetek. Igen, ez a fia, de érted, milyen kis jó módú itt valaki. Igen, tehát hogy... Na, takarodjál! Ennyi. Most téged is kivalatunk, szarrá verjük a fejedet, és téged is bebaszunk oda a faterod mellé. Ez elég nehéz küldetés. Ugye? Azt a rohadt! Valami engem nagyon lejtett. Engem egyfolytában lő a valahonnan valami. Ja, köcsög meg. Na hol az a heli? Ott. Hát fogyok az ammóból is, és nem akarok letenni, mert akkor meg elkezdeni. Jaj, bedobták a cuccot. Aha, látom ide pont mellém. Zászló. Nyugi, nem lesz veled az, ami a faterodban Csak egy kicsikét fogunk kivallatni, nem? Az valami brutális volt, ahogy ledobta a csávó. Ugye? Én is látom, hogy dobja le így a... Nézem, hogy visszahozta, mondom, mit csinál. Megáll az egy burok fölött, azt így kidobja. Ennyi. Azért szerintem azok mit láthatnak, akik mondjuk ott vannak lent ott vannak lent, azok vagy mit láthatnak, itt megy a nagy darálás, tehát hogy zuhan... Csak így ide-oda röpködnek. Ja, a SWAT-osok itt zuhannak le, mindegy, jönnek így a helikopterek, meg így alul így készülnek, hogy bejönnek, vágod? És most? Szerintem megint meg kell várni, ameddig azt. Most várni kell, még hallatják. Az olyan, az hogy néz el? Ezzel a pisztolya 2 lövés fejre, ez jó ez a pisztoly. Na végre! Na végre van access! Most mondta, hogy van access. Jó, akkor húzzunk. Vagy várj, még nem húzzunk, mert még ki tudja, mit kell csinálni úgyhogy. Azt akarom. Wait for the time lock. What? Ugye gondolom időszáros a safe, tehát egy idő kell hozzá, ameddig kinyílik. Ez gondolom. Meg ahhoz is idő kell, hogy én ne dögöljek meg. 1 percet kell, de az a baj... Segíts! Följött az a rohadék gújbotos. Megyek. Csak segíts fel, a Dallas-ra kifeszik nekem, az nem jó. Nem bírt felszedni, 15 másodperc. Szedd le őket. Jó, lőd ki, lőd! Jó, szedek? Igen. Húzzatok! Szedd fel, Dallas. Szedem. Jó, nem tudtam szedni. Jó, megint meghaltam. Basszus, szedjél. Meghaltam én is. Chance, gyere már! Ne. Nem igaz, hogy ezt így elbukjuk. Itt vagyunk a végén. Ne. Milyen rohadt hosszú. És akkor most Chase-t így... Igen, és már el lehetne lopni a bit. Kurva pályán. Na srácok, viszont ez a videó már ennyi is lett volna. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Én Gergő Márk voltam, és itt volt velem Bandi is. Köszönjél te is. Szevasztok.